Azt tartja a mondás, legnagyobb kincs az egészség, ezért vigyáznunk kell rá. De ez nem mindig könnyű. Ezért készült el a 21 nő az egészségügyért alapítvány tagjainak gondozásában az a kötet, amely 21 iskolai egészségfejlesztő programot ismertet. Célunk olyan új, játszva könnyen elsajátítható egészségfejlesztő modellek bemutatása, amelyekben a diákok és családtagjaik kedvet kapnak az egészséges életmódhoz. A 21. századi iskolák szerepe megváltozott. A tananyagnak egyre inkább része minden, ami az egészségről és a prevencióról szól. A most bemutatott pedagógusok kiemelt figyelmet érdemelnek, mert ők azok az úttörők, akik hisznek abban, hogy sokat tehetnek diákjaik egészségműveltségéért, az egészséges életmód népszerűsítéséért. Az ország különböző iskola típusaiban gyakorlataikat, egészségfejlesztő programjaikat sikerrel csinálják, ezzel utat mutatnak. Át lehet venni, lehet belőlük ihletet meríteni, vagy újabb ötleteket kitalálni. Mit is kívánhatnánk? Használják egészséggel. A programunk egy zöldséggyümölcs hétnek a programja, ami egy salátanapot, egy zöldséggyümölcs napot, rajzversenyt takar. A székhelyintézményünkben értelmileg akadályozott tanulók vannak. 2 tagintézményünk van, az egyik autista spektrumzavarral rendelkező tanítványaink vannak, és tanulásban akadályozott tanulóink a székhelyintézmény másik tagintézményében, valamint 9 fő súlyos halmozottan fogyatékos tanulók is, akiket viszont tehát az legegyszerűbb, legalapvetőbb egészségnevelési szokásokban lehet bevonni. A tankonyhai, tehát életvitelórák, ezek nagyon-nagyon kedvencek, és nagyon-nagyon szeretik, amikor közösen tevékenykedhetnek, közösen akár egy salátát, vagy bármit el tudnak készíteni, és akkor az óra végén közösen, tehát szépen kulturáltan megterítve el is fogyaszthatják azt, amit elkészítettek. Én azt gondolom, hogy itt mindenféleképpen hangsúlyozni kell, hogy ez a program, ez nem az én programom, hanem ez egy iskolai tantestületnek a programja, ahol sok-sok gyógypedagógus és gyógypedagógiai asszisztens munkája közösen. És egy 11. osztályos tanulónkra én azt gondolom, hogy a tantestületünk nevében mondhatom, hogy büszkék vagyunk. A munkai gyakorlatunk kapcsán 2 éve már egy kertészetben dolgozunk, és ez a tanuló a tavalyi nyáron megkeresett bennünket, hogy szeretné, hogyha nyári munkára segítenénk neki, és a nyári munkáját ebben a kertészetben tölthetné, és ha esetleg ott lehetősége lenne egy kis pénzt gyűjteni, akkor egy számítógépet szeretne vásárolni. És ez elmúlt nyáron sikerült.